Képernyő felvétellel rögzítettem, hogy vásároltam a TradeX Mastery Proforma platformon tőkeszámlát. Valentin napi akció keretein belül beírtam, hogy VD50 kupon kedvezménykódot, az Apply gombra nem felejtettem el rányomni, hogy érvényesítsem a kódot, utána pedig a fizetési módnál beírtam, hogy kriptó, és a következő lesz nagyon fontos, hogy itt a Tether, Tron, TRC 20-as hálózatot kell kiválasztani. Az így megkapott QR kódom 3 nagyon fontos adatot fog tartalmazni, magát a QR kódot, egy hosszú wallet sorszámot és magát az összeget, de erre majd később visszatérek. Utána megnyitottam a Revolut applikációmat, alul a kriptó és a bitcoin funkciót választottam ki. Ha neked még nincs kriptó egyenleged, akkor a fiat devizából először a vételi gombra kell kattintani és venni Tethert, azaz az USDT coint. Amikor van Tether egyenleged, akkor utána a küldés gombra kell kattintani, és hozzáadni először egy új wallet címet. Ez a wallet cím lesz az a cím, amit a QR kód alatt találsz, és azt a hosszú karaktersorszámot be is tudod illeszteni, de a keresés ablak után van egy nagyon-nagyon pici kis QR kód ikon, arra ha rákattintasz, akkor be tudod olvasni a QR kódot, és nem kell beilleszteni a hosszú wallet karaktersorszámot. Meg kell nevezni, nyilván én a TradeX Mastery nevet adtam ennek a walletnek, üzleti walletet nyomtam be, azt a funkciót. Tehát értelemszerűen megcsináltam az új wallet adresszt, ahova egyéb dolgom ezután már nincs más, mint hogy beírjam a nagyon-nagyon pontos dollárcent összeget, amit elküldök erre a wallet címre. Ami még nagyon fontos, hogy ez a megkreált wallet adress csak 15 percig él, úgyhogy amikor kész leszel ezzel, akkor érdemes kitörölni, mert egy újabb vásárlásnál új wallet adress kell majd generálnod. Így vásároltam a TradeX Mastery kriptóval fizetve, úgyhogy nagyon fontos, hogy a Tron hálózatot kell kiválasztani a Tether coinnál.